Kulturális intézmények munkatársainak életét gyökeresen megváltoztatta a koronavírus. Rendre maradtak el a különféle programok, aki csak tudott, az online térben próbálta kiszolgálni az emberek igényeit. A város kulturális életét segítő, illetve meghatározó tervek már a vírus előtt körvonalazódtak, ám azokat csak most, az intézmények újranyitása után tudták csak egyfajta formába önteni. Már a vírus helyzet előtt elkezdtünk közösen álmodni intézményvezetőkkel, dolgozóikkal, nem csak arról, hogy az ő saját munkakörükben, a saját intézményükben milyen munka folyik, hanem mit tudunk közösen adni a városlakóknak, milyen közös programok színesíthetik majd Dunaui város életét. Aztán, ahogy beütött a vírus helyzet, sajnos azt láttuk, hogy ezek a programok csúsznak, át kellett szervezni, és mindent egy kicsit másképp lehetett megvalósítani, legtöbbször csak online térben. Barta Endre azt mondta, egy megfelelő rendszer kialakításához minden szereplő bevonására szükség van. Hozzátette, reményei szerint szeptembertől már konkrét tervekről számolhatnak majd be. Nagyon bízom abban, hogy szeptembertől már tényleg nem csak össze fogunk jönni és megbeszéljük és tervezgetünk, hanem ténylegesen el fog indulni az a folyamat, amiről korábban szó esett. És hogy mik is ezek vagy részletében? Én azt gondolom, hogy ha azt a szót mondom, hogy koncepció, nincs olyan terület, amire ne lenne szükség egy jó koncepcióra, és hogy ki mással tudnánk lerakni ezeket az alapokat, mint ezekkel a vezetőkkel, és természetesen nagyon örülünk annak a civil kezdeményezésnek, ami nemrégiben indult városunknak, hiszen azok a művészek, azok az emberek, akik úgy gondolják, hogy szeretnének hozzátenni a város kultúrájához, azok mindenféleképpen teret kell, hogy kapjanak, érkezzenek bármilyen területről. Szántó Péter már több alkalommal hangsúlyozta, számára a város kulturális élete kiemelkedően fontos. Kifejezetten örül a nyitásnak, és biztosította a városlakókat, hogy az intézmények munkatársai újra kiváló programokkal és kezdeményezésekkel fogadják majd a látogatókat. A polgármester úrral számoltathatunk egy pár nappal ezelőtti kerekasztal beszélgetésről, amiről is a kulturális intézmények vezetői vettek részt. Hála az égnek, mondták ők, és most csak ismételni tudom, hogy megtörtént azóta a nyitás, és újra bizonyíthatnak, és bizonyítani is fognak a munkájukkal, várnak mindenkit az adott intézmények vezetői és munkatársai az intézményekbe újra látogatóként, és színes, változatos programokkal fogják őket várni. Az alpolgármester kiemelte, az önkormányzat, illetve az intézmények közös koncepciójának kidolgozását Bokó Zsuzsanna vállalta el.